Sziasztok, én Vecók 311 vagyok, és most azt fogom nektek bemutatni, hogy kell mesterencés skint feltölteni. Bejönjünk a Google-ba, most és most ide beírjuk, hogy www.mestermc.hu, és itt ebbe az oldalba dobott bele. Igen, ha nincs meg a játék, akkor töltsd le a kliensünket. Regisztráció, bejelentkezés, és cső. Na, ha megvan minden, akkor bányászközpont. Itt beírjátok, hogy a jelszót. Név kivágom, mert lassú lesz. Na, újra itt vagyunk. Ott vagy extrák, és itten pörgethetünk be minden. Vehetsz rangot, meg minden van itten. Na. Itt sajnos nem nyertem. Na mindegy. Ha ezzel megvonjuk, akkor kellékek. És itt van skin. És itt vannak. Amennyit csak akarsz. Na, újra itt vagyok, csak egy vágás volt. Itt is vannak skinek, majd link a leírásban, mind a kettő mesterencé, meg ez a link, ami most vagyok. És akkor például ez van nekem, ez. Például rámegyünk erre, ha szeretnétek. És akkor kidobta ezt mi nekünk. Igen, itt lehet izéket változtatni, hogy hol legyen. Itt így lehet forgatni. Vagy nem tudom, hogy kell. Ha át akarjátok így alakítani, akkor edit skin, ha pedig így jó nektek, akkor download computer. És megmutatom, hogy kell átalakítani. Na, ide a dobot. Én mindig azt maxra nagyítom. Ezt így rányomok, és akkor nála lesz olyan kockás. Lássátok, ilyen kocka a feje. Na mindegy, itten vannak a színek, ilyen, lássátok, ilyen, mit tudom én milyenek. És akkor így. És ha kész vagyunk, ha így jó nektek, igen. Így jó, átfessük. Akkor download to computer, és letöltöm nekünk a skinenket. Ide kihúzhatok az asztalra. Kihúztátok az asztalra, akkor újra www.mestermc.hu. mc.hu, igen. Bányászközpont, ugye, ahogy mondtam. Kellékek. Skin. És itt van, hogy saját skin, vagy mit tudom, skin feltöltés. Saját kiválasztás, fájl kiválasztás. Na, itt ahol kihúztátok az asztalra a skineteket, akkor például ez a skin a Skype, és akkor megnyitás. És akkor ráállsz a skin feltöltés. Csak nincs mit kiválasztható. Na, ez a videó ennyi is lett volna, ha tetszett, like, iratkozz fel a csatornámra. Sziasztok!